Úgyhogy kitalálok valamit, akkor azt úgy tényleg úgy akarom megcsinálni, hogy én találtam ki, annak úgy kell lennie, ha nem úgy van, akkor az már probléma, abból balhé van, vagy legalábbis az agyvizem az 200 fokos lesz, de ez valahogy így van jól, meg így van rendjén szerintem. Sziasztok! Újra itt vagyunk egy Parádriposzt című műsorral, és itt van velem Nelly is, ahogy megszokhattátok, és bemutatja nekünk a kedves vendégünket. Igen, most egy, hát hogy mondjam, egy olyan embert hívtunk el nektek. Csak őszintén, igen. A sportág nem változik a múlt héthez képest, de hát van ilyen, de viszont nekem ő egy országos cimborám, és én nagyon-nagyon régóta szerettem volna már vele ilyen körülmények között beszélgetni, és higgyétek el, nagyon-nagyon-nagyon nehezen tudtuk ezt az időpontot egyeztetni, hiszen amikor ez az adás kikerül az éterbe, akkor kezdődik a budapesti vízes világbajnokság, ahol neki reméljük, hogy nagyon-nagyon-nagyon szép sikerekben lesz része, úgyhogy szeretném nektek bemutatni Rassovszky Kristófot. Sziasztok, én is üdvözlök mindenkit. Hát, Várjál, te is kapsz ilyen. Igen. Igen. Nem csak rajtam múlott, hogy ilyen nehezen jött. Ez is igaz egyébként, ez igaz. Ezt meg kell hagyni. Ez igaz. Igyekeztem, de hát köszönöm szépen, jól vagyok. A kérdésre válasz. Ez így szokott nem. Igen, mindjárt edzés után, de jól. Most már jobban, mint a hét elején. Mi nehéz edzéseitek vannak ilyenkor? Hát még egyelőre igen, meg azt sem tett jót, hogy ugye a hétvégén versenyeztünk, és hát szerencsénk volt ugye az utazással, kifele késett a gépünk, hazafele késett a gépünk, és amúgy is későn indultunk volna, tehát hajnal 2:30-kor értünk volna haza, ebből lett hajnal 5:30, tehát zseniális utunk volt. Nyilván kipihenten, aludva érkeztem meg, és aztán pedig kedden folytattuk az edzést, de azóta helyreállt a rendszer, sikerült kialudni magam, úgyhogy... Hát az a lényeg. Vagyunk. Ugye 2017-ben volt itt utoljára vizes világbajnokság, te pedig, tehát ugye akkor is már indultál nyílt vízi úszásba, ugye még a Riói olimpián, ugye te medencés úszó voltál. Igen, mondhatjuk azt, hogy medencés úszó voltam, mondjuk akkor is már csináltam ugye a nyílt vizet, 14-ben indultam először nyílt vízi versenyen, és aztán 15-től gyakorlatilag utánpótlás válogatott is voltam, 16-ban a Riói olimpia előtt durván egy hónappal pedig már ugye 10 kilométer ifjúsági világbajnok is lettem, szóval nehéz megmondani, hogy ott éppen mi voltam, de az olimpián medencében indultam. Nem, mert csak hogy belegondolok, hogy gyakorlatilag az azóta eltelt 5 évben, ugye 17-ben még maximum, most ezt nem bántásból mondom, de ezt nekem elnézed, ugye mi nem nagyon ismert téged, úgymond így itthon, maximum akik az úszást nagyon követték. És igen, van itt egy ilyen szőke gyerek, de hogy gyakorlatilag az azóta eltelt 5 év majd, hogy nem nyílt vízi úszás terén itthon rólad szólt. Ugye világbajnok lettél, Európa bajnok lettél, megszerezted hogy az olimpiai kvótát, az olimpián ezüstérmes lettél, ami az aranyos üzenetváltásunk volt utána, hogy én ugye ezt végig aludtam az időeltolódás miatt, és akkor én nagyban gratuláltam neked, te megmondtad, hogy hát fú, figyelj, én még reggel is azt gondoltam, hogy ez nem lesz érem, én megmondom, én meg hát figyelj, ha valakinek az érmében a tiédbe biztos voltam, hogy milyen volt ez az 5 év így. Hát most így felsorolva elég sűrű, meg hosszú, meg hát egyébként meg eredményes, tehát azért nem volt olyan nehéz így elébe szólni az elmúlt 5 évben, hogy ilyen eredmények voltak, de tényleg elég hosszú volt, meg kifejezetten kevés pihenő is jutott azért erre az 5 évre, és azért most sincsen sokkal több, de hát ez most ilyen, tehát nálunk... Ugye nyáron, amikor lemegy a főverseny, általában az úszók akkor szoktak pihenőt kapni, nálunk meg akkor dübörög a szezon, és csinálni kell, és menni kell, úgyhogy nehéz összeadni, de tényleg azt kell mondjam, hogy azért nem gondoltam volna, hogy 16-ban sem, meg aztán 17-ben sem még, hogy azért ennyire eredményes lesz ez az 5 év, ami a 17-es VB-től eltelt, pedig azért már ott is gyakorlatilag ugye pont a 10 kilométeren 5. lettem, az első felnőtt világbajnokságomon, úgyhogy tényleg igazából álomszerűen alakult ez az elmúlt 5 év. És hát
még így is van följebb, meg lehet elérni sok más szép eredményt, úgyhogy reméljük a következő 5 év is ilyen lesz. Legyen így. Bár az olimpia nem lesz 5 év múlva, úgyhogy egy korábbi célt kell. Jó, hát annál még egy kicsit korábbit kell találni. De igen, de gondolom neked is ugyanúgy megvannak a céljaid, tehát nyilván akkor gondolom azért az olimpia arany lesz a következő cél. Hát nagyon nyilván, más nem maradt. Nyilván nem álltunk meg úgy könnyű tovább menni, hogy az embernek vannak célja. Tehát ezért nehéz úgy lejárni edzésre, hogy az ember azt mondja, hogy hát most mindegy, mi lesz, majd valami történik. Így azért nem lehet csinálni. Úgyhogy megvannak az eredmények, igazából gyakorlatilag meg szeptemberben tudtam, hogy erre az évre mit szeretnék kitűzni célul, és aztán a következő évek is igazából így mennek tovább. Tehát most nyilván egy ezüstéremmel nem mondja azt az ember, hogy jó lesz mondjuk Párizsban, ha kijutok, akkor az 5. hely is, de nehéz azt mondani, hogy csak azért annyira mellennék lennék elégedett, de nyilván az a cél, mert minden versenyre úgy megyek el, hogy meg akarom nyerni. Nem állok oda föltartott kézzel, hogy lőjetek, majd lesz valahogy. Hát ez abszolút így van. Én még kicsit visszatérnék oda, hogy azért nekünk ott az olimpián, amikor az olimpiai faluban ugye bejöttél, ugye a mi szobánkba tértél be, ahol már ugye 4 kardozó, illetve a siklósi Gerit váltottad le, mert ő korábban hazament, mert csapatban nem vívott, és mi ugye már akkor végeztünk, és egy aranyérem, illetve 4 darab bronzérem volt a szobában, és ugye te megérkeztél, mi pont találkoztunk, nem sokat voltunk együtt egy szobában, gyakorlatilag azt hiszem egy éjszakát. Egy éjszakát töltöttünk együtt. Egy éjszakát, és milyen volt közénk megérkezni? Csak az igazat. Jó szívvel fogadtuk szerintem. Tehát, Igen, egyébként nyilván fura volt, mert én ugye utazásból jöttem, fáradt voltam, ti ugye aznap hívtatok, bronzérem lett, úgyhogy föl voltatok dobódva, és nyilván tudtátok, hogy vége a versenynek, úgyhogy nem azon gondolkodtatok, hogy akkor most korán feküdjünk meg minden, én meg úgy voltam vele, hogy jó van, akkor van 7 nap a versenyünk, akkor most szépen beleállunk a dolgokba, alszom, holnap reggel edzés, de egyébként jó volt, mert tényleg jó volt a hangulat, meg ugye téged meg Áront már ismertelek azért valamennyire, Áron nyilván jobban, de a többieket igazából nem ismertem egyáltalán, és ők is teljesen jól fogadtak, meg mindenkinek volt egy jó szava hozzám, úgyhogy így azért könnyű volt bekerülni, meg hát ettől függetlenül tényleg úgy, hogy bronzéremmel jöttetek aznap haza, és már inkább az ünneplésem volt a fókusz, azért, igen, azért figyeltetek arra, hogy én nekem most kezdődik igazából az olimpia, úgyhogy viszonylag úgy hamar leléptetek a szobából, és akkor nem ott mulatoztatok, úgyhogy nekem meg ez így pont kapura, el tudtam aludni, utána meg már mindegy, hogy mit csináltok, mert bombát robbantatok, se kelek föl. Ugye jó aló vagy egyébként? Alapvetően igen, tehát ugye a legtöbbször mindegy, hol vagyok, meg mindegy, mik a körülmények, hogyha ugye el tudom találni a komfortzónámat, arra az 5 percre, amíg elalszom, utána már nincsen probléma. Az jó, ez jó. Én is régen ilyen voltam, aztán egyszer csak nem lettem ilyen. Megöregettél. Hát gyakorlatilag én is így ezt veszem észre magamon, hogy sajnos ezek már benne vannak, igen, hogy esküszöm, hogy én is olyan voltam, hogy elaludtam, és tényleg bármi történt, én soha nem keltem fel, és mindig a szüleim mondták, hogy azért ez nem annyira jó, mert ha bármi történik velük, vagy csörög a telefon, vagy bármi is kell, akkor én tovább alszom, hogy reggel fölkék, és akkor konstatálom, hogy mi történt éppen. De sajnos ma már nem így van, úgyhogy hát használd ki, amíg még így van. Telefon csörgésre tud félébreszteni, mert le van némit váltalában a telefonom, úgyhogy este hívhat bárki bármikor, vagy ha nincsen a kezemben a telefon, akkor max visszahívok mindenkit. Én csak álmodozom erre, tehát én magamt is felébredek hajnali 4-kor néha, úgyhogy ez olyan kellemes szokott lenni. Én ahogy nem magamtól, de önkor kell menni egyszer. Igen, igen. Ugye erről most beszéltünk pont, hogy ugye egy álomszerű volt ez az elmúlt 5 év, tehát sőt, nekem néha kicsit van veled kapcsolatban egy olyan érzés, hogy neked csak megszületned volt nehéz, tehát egy iszonyatosan... Honnan tudod? Lehet, hogy az is könnyen van. Beszélt az anyukájával? Nem, de... De tudsz róla, értem, köszönöm. Ezt kifejtetitek, itt láttam, megvannak a sztorik. Igen, ma éppen megfenyegetett, hogy igen. Valamiről vele kéne beszélni, lehet, akkor hamarabb elintéződne. Hopsz, lebuktunk. Nem, csak azt akartam kérdezni, hogy biztos neked is vannak ugye nehéz pillanataid, mélypontjaid, hogy mi az, amikor ilyen, mivel tudod ilyenkor kirángatni magadat ebből, mivel tudod újra motiválni, vagy mi segít? Ez most egy fogós kérdés. Igazából olyan
nagyon durván mélypontot nem tudnék feltétlenül mondani, mert soha nem éltem meg semmit sem úgy Isten igazából egy nagy tragédiának, tehát úgy fölhúzom magam dolgokon, hogyha nem sikerül, vagy nem úgy sikerül, ahogy akarom. Lehet, hogy egyébként nem volt azzal a probléma, ami éppen történt, csak én nekem nem tetszik, és akkor szépen fölhúzom magamat rajta. De aztán úgy, ahogy jött, úgy megy is tovább az élet, aztán csinálom tovább, és akkor szépen lehet tovább menni. Igazából egy nagy pofomból nagyon jól tovább lehet menni, mert akkor mindig fölhúzom magamat, és akkor még többet próbálok beletenni. Lehet, hogy nem lehet, csak igyekszem, aztán az első két napon meglepődök, hogy lehet ezt jobban is csinálni, aztán következő napon meg már nem tudok fölkelni az ágyból, és akkor utána rájövök, hogy nem lehet jobban csinálni, csak maximum hamarabb el lehet dögleni. De tényleg, tehát igaz, soha nem volt ezzel igazából probléma. Valami nem sikerült, akkor csinálni kell tovább, aztán következőre sikerülni fog. És a motivációd is mindig megvolt, tehát hogy nem volt olyan, hogy esetleg nem tudom, nem volt kedved lemenni edzésre, bár gondolom azért ilyen csak volt. De hogy a motivációd az mindig. Olyan mindenkinek van, hogy most úgy nem menne le edzésre, fáradt, vagy korán van, most korán hideg van, a víz. Vagy hideg a víz, vagy elmennék a haverokkal ide, vagy oda. Ilyen mindenkinek van, de ilyenkor én azt, hogyha meg nem megyek le, akkor meg miért mondhatnék bármit is arra, aki lement, és mondjuk persze megver a következő versenyt. Tehát akkor egy szavam nem lehet. Úgyhogy ilyenkor van az, hogy le kell menni, meg kell csinálni, aztán akkor dühönketek rajta, hogy a másik miért tudott megverni. Ha nem megyek le, akkor előre feladtam. És te dolgozol sportpszichológussal? Vagy van valaki mögötted? Nem. Tényleg? Na, ez... Tényleg nem. Ez meglepődök. Azt tényleg nem. Hogy már mindenki mögött áll igazából egy sportszor. Na, kíváncsi vagyok, hogy nem tudom. De soha nem dolgoztál? Soha nem dolgoztam. Nagyon szkeptikus vagyok ebben a témában, és nem tudom, valahogy úgy nem éreztem sohasem, hogy erre szükségem lenne, vagy hogy ez hozzá tenne. Lehet, hogy egyébként ez az a kis pont, amivel még előrébb lehetne jutni, de valahogy annyira szkeptikus vagyok és ellenálló, hogy nem tudom rávenni magamat. De azért, mert hogy valaki, egy idegen ember, akivel te leülsz beszélni, az megmondaná esetleg, vagy rávezetne, hogy és mint a te érzéseidet, és ezt nem akarsz beengedni egy másik embert igazából, vagy annyira, hogy igazából az értelmét se látod. Inkább azt mondanám, hogy valahogy úgy nem látom a pontot, ahol hozzá tudna tenni azt a pillanatnyi kis szikrát, ahol igen, itt rá tudna vezetni valamire. Pedig lehet, hogy tényleg van ilyen, csak valamiért az én fejemben nem állnak össze ezek a dolgok. Úgyhogy hát majd meglátjuk, mi lesz. Egyelőre még szerencsére nem kellett. Nem volt szükség rá. Addig jó egyébként, amíg nincs szükség rá. Pedig pont azt gondolnám, hogy 10 kilométernél azért a vízben azokat a holdpontokon átlendülni esetleg tudna segíteni, vagy azokat te hogy éled meg, vagy mire gondolsz, vagy hogy mész végig, ez egy 10 kilométer, ez baromi hosszú, tehát ez egy másfél, vagy mennyi, hány óra? Hát majdnem két óra, ugye átlagosan legyen egy óra 50 perc. Azért az brutál hosszú, és akkor azért az ott nagyon sok idő, tehát ott befelé fordulsz inkább, vagy ott hol járnak a gondolataid? Hát, inkább befelé van fordulva ezen, mert tényleg attól függetlenül, hogy majdnem két órát versenyzünk, nehéz az úszáson kívül mással foglalkozni. Nyilván van az embernek egy alap gondolata, amivel a verseny előtt el van, vagy a verseny közben, de egyébként tényleg az úszásra koncentrál, hogy ki mit csinál, merre van, miért úszik úgy, miért nem úszik úgy, hol van, merre van. Általában az első körökben úgyis felszoktam magamat idegesíteni. Egy-két olyan, akinek nem kéne elő lennie, de mégis elő van, és akkor nem tetszik. Tehát így mindig megtalálom a dolgokat, amiket így szépen föl tudom húzni magamat, és akkor úgy begorombulok, aztán vagy történik és valami, akkor tűbből és erőből mész előre. Tűbből, erőből, akkor megunok valamit, és akkor gondolok egyet, aztán nem azt csinálom, amit előtte elterveztem, és akkor megyek másfele. De ez ilyen. Mivel spanolod fel magadat verseny előtt? Hát egyébként tényleg minden versenyen zenét hallgatok, ez a legalapabb, ezt nem tudom, miért kezdtem el, meg mióta csinálom. Lehet azért kezdtem el, mert egyébként
én világéletemben úgy jártam versenyekre, amíg kicsi voltam. Mint a Michael Phelps. Vagy, nem azért, de vagy ott volt anyukám, apukám, tényleg, tehát szerintem mai napig, ahol tudnak, ott vannak. Csak ugye, amíg kisebb voltam, addig tényleg úgy voltak, hogy így lépésen belül voltak hozzám. És anyukám nagyon rá tud pörögni ezekre a dolgokra, tehát, hogy mit, hogy kell csinálni, és akkor tényleg alapból vannak a szülők, akik úgy vannak ezzel, hogy ott voltak már egy csomó versenyen, tudják, hogy kéne a gyereknek csinálni, és akkor ha valami nem úgy történik, akkor úgy próbálják rávezetni. Én meg kifejezetten nem szeretem, hogyha próbálnak ilyenkor rávezetni, tehát az edzőmmel is úgy szokott lenni, hogy amikor versenyeken vagyunk, és hogy a bemelegítést csinálom, vagy a versenyütötős fél óra vagyok, akkor zenét hallgatok, aztán amikor beszél hozzám, akkor fönn a fülesen max hangerőn szól a zene, tehát saját magamat nem hallom. És akkor mondja, én meg így bőszen bólogatok, aztán ha valamiért úgy érzem, hogy hát ha valami fontosat mond, akkor leveszem a fülesemet, hogy nézzek rá, hogy hát elismétli. De úgy egyébként tényleg ilyenkor nem szeretem, hogyha nagyon beszélnek hozzám, így saját kis gondolataimmal el vagyok. Úgyhogy tényleg általában zenét hallgatok, meg hát nem tudom, minden hülyeség eljár a fejem általában ilyenkor. Tehát ilyenkor az utolsó 20 percben csak nem a versenyen. Minden máson gondolkodom, csak nem a versenyem. Én nem kérdezek vissza. Te jössz, Andris. Azért nálunk például a fegyvernemek között, hogy van azért zrikálódás, tehát ezt gondolom azért észrevetted, a párbajtér a kard és persze, a tör. Egyszer kardvívó közé menni, ahol nem négy kardvívó van, aztán már igen, is kiderül, hogy a párbajtör, meg a kardvívás, és akkor a tör. Meg mint van. Nálatok ez a medencés és a hosszú távú szók között megvan ugyanez a fajta zrikálódás, vagy nem nevezném ellentétnek, mert nyilván ez nem igaz, de... Minimálisan megvan, persze. Tehát szerintem ez ilyen egészséges dolog, hogy egy kicsit úgy mindenkinek odaszúr a másiknak, meg poénra veszi a dolgokat, úgyhogy, de ez szerintem medencében megvan akár az úszás nemek között is, vagy a távok között. Tehát egy medencében egy százas az odaszúr az 1500-asnak, az 1500-es az 50-esnek, százasnak, úgyhogy ez akár medencében is ugyanígy megvan, tényleg nem kell ez nyílt víz meg medence. Főt a pillangózó. Körébe menni. Főt a vegyes úszó. Pillangósok. És a vegyes úszó, igen. A vegyes úszó az meg aztán... Hát általában a mellúszók azok a külön állatfaj, tehát ők tényleg minden csak más, mint a többi úszó. Tehát még a pillahány gyorsos, az még valahogy el van egymás mellett, de a mellúszó... Alapból ott kezdődik, hogy bemegyek egy versenyre, melegítés, mellúszott látok a pályán, inkább odén megyek, azokkal nem lehet egy pályán melegíteni. Micsoda kulisszatitkokat tudunk itt meg. Igen. Én esküszöm tartanék egy ilyen, csinálnék egy új szabályt, hogy bemelegítés medence, általában úgy szokott lenni, hogy mondjuk egy 10 pályás medence, két szélső, vagy a négy szélső pálya az a sprint pálya, és akkor a középső 6-on vagy 8-on lehet úgy egyébként melegíteni. Én megcsinálnám, hogy két szélső sprintpálya, két következő mellúszó, tehát oda megy a mellúszó, ott kerülgessék egymást, tartsák fel egymást, és akkor a többi pályán meg mindenki, aki tud, az melegítsen be rendesen végre. Igen. Tényleg, amúgy szoktál így gondolkodni így azon, hogy lehetne megreformálni az úszás vagy a sportág jövőjével kapcsolatban, vagy ennyire így nem folysz bele szakmailag? Hát ennyire nem szoktam azért belefolyni. Nyilván vannak dolgok, amikor így elgondolkodik az ember, meg néha eszemült, hogy hú, milyen jó lenne, hogyha az úszással tudnék foglalkozni majd akkor is, amikor abba hagyom, de így ennyire nem mélyültem még el benne. Nyilván most így jó lenne, hogyha például a nyíltvízi úszás is most éppen a Párizsi olimpiára ugye a kvóta számunk csökkent, ha nem csökkenne, hanem nőne, meg nem csak a 10 kilométer lenne a programban, hanem tényleg bekerülne új szám is. Ugye eredetileg nálunk nem váltó volt, hanem egy csapatverseny, azért hozták be a váltót, hogy akkor hát ha népszerűbb lesz, és kívánatosabb lesz a Nemzetközi Olimpiai Bizottság felé is, mert hát ugye főleg egy ilyen mix váltót hoztak be, ugye két nő, két férfi, ami tényleg ott tart, hogy lassan most már minden e felé megy, hogy összeintegráljuk a nők, férfiak versenyzését. Ezt viszont be fogom dobni a vívásnál is, hogy legyen egy vegyes váltó, vagy vegyes csapat. Nő is, férfi, és akkor... De várjál, és össze lehet úgy tenni, hogy nő, vív, férfi ellen, vagy... Hát össze lehet tenni, csak igazából nincs ér. Hát az olyan szó, amit nálatok az úszásnál. Tehát, hogy most te is úszol egy nő ellen, azért ott
kijön a különbség. Hát jó, csak ugye ez egy ilyen taktikai lehetőség. Könyvön. Igen, nálunk az... 3x5 percet vívtok, és akkor, vagy 4x5 percet, és akkor az 5 perc alatt hogy mennek el igen, a pontok? Nálunk azért, legalábbis a karnál az gyorsabban menne, ugye a fegyvernemeket lehetne még váltakozni, tehát volt már rá ilyen törekvés, azt hiszem kadett világbajnokságon, hogy minden fegyvernemből egy vívott, tehát ugye a 6 fegyvernem volt egy csapat. Tehát volt egy férfi kardozó, női kardozó, férfi törőző, férfi, vagy női törőző, férfi pározó, női pár, és az volt egy csapat, tehát gyakorlatilag így volt, és akkor azok vívtak ugye nyilván a saját az lenne még szép egy kardvívó, egy törvívóval szemben, igen. És akkor nem, azt nem az egyik csak szúrhat a másik vágat is. Igen, azt nem. De ez jó lenne, szerintem például a vívásba ezt behozhatnak. Elgondoltam, hogy megnézem így a magyar csapatot így vegyes kardba, tehát egy Áron, jó fej vagyok, és te leszel a másik fiú. És akkor Márton Pankát, meg a Pusztai Lizát. Hát igen, így, ezt a négyest én úgy megnézném egy olimpián, vagy bármilyen hát versenyen csapatba vívni. Nekünk is lenne, tehát én az olyan szempontból nézem, hogy lenne még egy lehetőségünk egy érmet nyerni, hogy nekünk van csapatversenyünk élni, de hogy azon kívül is, nem tudom, például a lövőknél is már van vegyes váltó, meg ilyen váltó, googolok, fekszem, térdelek, állok 50 méter, 25 méter, tehát hogy ott van lehetőség. Nálunk meg ugye van egy. Hívásban, és az egyik legugol, aztán a másik azt csinál. Hát, vagy rövidebb páston, érted? Akkor rövid, rövidebb páston, mint a rövid pályás úszás. Tehát, hogy most érted, lehetne nálunk rövid páston, a mindenki három gumikötéllel kikötnek, azt akkor ugráljál, fussál. Mi már ezeket gondolkoztunk, és az hogy lehetne. Sőt, két oldalt fölállnak medicinlabdával, és akkor még lehet dobálni a vívókat is. Sőt, és azon kell maradni, és igazán, hogy kötélen kell táncolni. Sőt, szerintem Párizsban az lenyűgöző, az Áron oda kötözik a pást egyik végéhez, és így csak az egyik kezét használhatja, és nem mozdulhat. És na, így verjétek, így verjétek. 10 körbe állják, és egyszerre. Igen. És még így is az állap. Igen. Úgyhogy igen, ezeken mi néha gondolkoztunk, hogy ez hogy lehetne felfejleszteni, vagy legalábbis több lehetőség. Nyilván a Nemzetközi Jószövetség egyáltalán nem gondolkozik ilyenen. Hát figyelj, ki tudja, mit hozza a jövő? Hát most ott is váltás lesz. Az igaz. Hát vagy legalábbis meglátjuk azért, hogy lesz-e váltás. Figyelj, de... az Európai Vívószövetséget már elérte. Igen. Majd meglátjuk, hogy mit hoz az egész igen. Háborús helyzet, meg ilyenek, úgyhogy igen. Ugye mondtad, hogy néha elgondolkodol azon, hogy majd szeretnél az úszásba maradni, de ugye te villamosmérnöknek tanulsz. És nekem ez igen, mindig ez olyan... Nekem ez mindig olyan kicsit olyan, tehát egy picit fura, ismerve téged, hogy ilyen nagyon vidám, nagyon bohém, nagyon laza és a villamosmérnökeket pedig egy kockának. Egy ilyen kockának képzeld el, hogy leülnek, nem tud beszélni, nem sportol. Itt fogja nagyon vágni a 2:30 aztán ilyen gyereket. Nincs több kérdése. Nem csak, nekem van villamosmérnök ismerős. Tehát nem biztos, hogy az, amit én tervezek, lesz a legjobb dolog, de... De hogy jött ez, hogy villamosmérnök legyél? Igazából, amikor ugye ott tartottam, hogy ugye jött az érettségi, nekem fogalmam nem volt, hogy mit akarok kezdeni magammal. Tehát ott tartottam, hogy úszás, nagyon jó, de hogy most mit tanuljak tovább, ötletem nem volt, hogy mi az, ami érdekel, mivel foglalkoznék az úszás után. Tehát így még nekem sem, és aztán rengeteg olyan ember van, aki egyébként mondjuk nem sportol, és így sincs ötlete. Tehát, hogy nagyon nehéz szerintem 18 évesen megmondani azt, hogy te mivel akarsz foglalkozni 5-6 év múlva, amikor befejezed az egyetemet. Úgyhogy én tényleg nem tudtam, és hát ott tartottam, hogy hát jó van azért, van a családban egy pár mérnök, nagypapám, nagymamám villamosmérnök volt, nekem meg megy a matek, meg a fizika, akkor próbálkozzunk ezzel. Így lett. Megy neked a matek, meg a fizika, te vagy ember lassan, tehát komolyan. De ezt én sem értem, hogy 18 és az ember, és tényleg most, ha esetleg nem is sportod, de hát honnan tudnál, hogy mit akar, vagy mi akar lenni? Én nagyon ritkán ismerek olyan embert, van, aki ennyire tudatosan készül. Van, aki 6 évesen megmondja, hogy lehet, orvos akar ilyen, lenni, igen, állatorvos igen. Akar lenni, ő a környezetet akar megvédeni, ő jogász lesz. Van, aki tényleg így van, hogy 6 évesen megmondja, hogy ő ez akar lenni, és ezt végigviszi. De van, aki tényleg 25 évesen nem tudja megmondani, hogy mit akar kezdeni magával. Úgyhogy főleg nem 18 évesen, úgyhogy ez azért így nehéz, de ilyenkor szokott azon, hogy valamit elkezd, aztán vagy rájön közben, hogy nem azt akarja, vagy rájön, hogy amúgy lesz nem is olyan rossz. Vagy már befejezi, éppen elkezdte. Ez... Hát én erről tudném, és nem, ezt én is adom, tehát én is mindig csodáltam azokat, akik 6 évesen tudták, hogy mik akarnak lenni, és így végigvitték az egészet, és tényleg le a kalappal előttük leborulok.
nekem se volt ilyen, hogy én se nagyon tudtam. Én is elkezdtem valamit, baromira nem abban a szakmában vagyok, de úgyhogy adom, amit mondotok. Csak ez ilyen. Igen, te is elvégeztél egy egyetemet, és igazából gyakorlatilag majdnem teljesen más. Igen. Tehát, hogy... de, és ez pedig te tudatosan csináltad, nem? Tehát, hogy te tudatosan készültél arra az egyetemre menni, nem. Így értem. Nem, azt a sors dobta így. Aha. Totálisan véletlen aha. volt. Tehát az a vicces, hogy ugye, amit most majd remélhetőleg az államvizsgám is sikerül, pont amikor a Kristóf fog úszni. Hoppá. Igen, úgyhogy nem is jössz ki, ezt azért igen. kicsit sajnálom. Figyelj, hogy küldök egy SMS-t, hogy kapd el az aranyérme, akkor azért... Hát remélem, azért, hogy nem. Azért akkor azt remélem, hogy azt tudni fogsz róla. Hát tudom, hogy várok a vizsgára, és közben azt frissítem. Állam vizsgára közben kirakja a telefont, és így rakjam már ki ide, csak mert nem puskázni akarok. Ne, csak igen, igen, bocsánat, hogy a lupán úszak a 10 kilométert. Hát nem, hát ők is hagyd nézzék, hát rakj, hagyd nézzék. Tudom, hogy titeket is érdekel. Igen. És akkor kicsit beszélsz a hosszú távú úszásról. Előadom, mit szokott mondani, hogy milyen katolikus neveltetésetek vajon? Majd benyögöm ott a pázmányon, hogy egy ilyen úszót nézett. Hát egy úri keresztény. Úri keresztény, bocsánat, én kérek elnézést, úri keresztény. Az biztos, hogy jó ott a pázmány. Biztosan, ezt így benyögöm azt. A tanszékvezetőnek, és... Na meg is van a kettő. És meg is megkapom a diplomát. Még Rasul is megkapja, hogy kettő az egyben lesz. Meg is nyeri a versenyt, és akkor utána mit akarsz még? Intézted neki. Ennyi. Majd utána egy jó nagyot bulizunk. Hűha. És elfejtettem, mit akartam kérdezni. Kivertétek a fejemből. Ezelőtt még a villamosmérnökségnél tartottunk, úgyhogy... Igen, az volt. Ja, nem, igen, tudom. Ja, hogy tudom, ki hogy tanul, és milyen hogy tanul, igen. Megzavartalak. Igen, nekem a véletlen hoztam, úgyhogy én Pécsre kerültem Andragógiára, az az utolsó helyen volt nekem akkor megjelölve, és amiből most majd államvizsgázom, az arra akartam. Aha. De nem cserélném ezt semmiért, ezt a három évet. A legjobb barátnőmmel szoktuk mindig mondani, akivel ugye ott ismerkedtünk meg, hogy nekünk az három éve kitolta a gimnáziumot, és ez életre nevel. Tehát a legtöbb dolgot így abban a bizonyos puttonyban mi ott kaptuk a Pécsi Tudományi Egyetem felnőtt képzési karán. Én csak azt szeretném megkérdezni meg, hogy neked van hobbid, amit egyébként szoktál úszáson kívül csinálni, vagy te az a nyugodt típus, vagy, hogy örülsz, hogy pihensz, és mondjuk nem csinálsz semmit, és kikapcsolódsz, vagy ülni nem van valami extra. Butha, de úgy általában aludni szoktam. Tehát vagy úszol, vagy alszol. Izgalmas, akkor izgalmas az életed. Igen, tehát az úszás is, nem megyek, úszok egy-két és fél órát, meg aztán alszom még egy három órát. Nem, hát változó igazából. Volt egy idő, amíg csinálgattam Lego maketteket, aztán az is elkopott így az életemből. Fél, neki van egy izénye. Egy na mi? Millennium Falconja. Szép, hát igen. Van legóval, az extra volt. Azt. Én nagy legós voltam, és vagyok is egyébként, tehát én bármit kirakok, csak már annak is az ára. Igen, azt így gondoltam, hogy egyszer így a hónom alá csapom, és így elviszem. Igen, ez is olyan, hogy azért úgy idő kell hozzá, meg általában az volt mindig a bajom, hogy nekiálltam, és hogy három óra után úgy keltem fel a földre, hogy fájt mindenem. Ez így van. Tehát amikor ott keresgéled az egyes darabokat, összerakod, és tényleg... Valamit nem találsz óráig, jó van, akkor tovább megyek, és akkor a következő pillanatban, amikor más keresel, szemben veled, akkor... majdnem ripityára töröd, amit eddig építettél. Igen. És főleg, amikor belelépsz. Türelemre nevel, úgyhogy én azért szerettem legozni, mert szerintem türelemre nevel. Tehát, hogy te ott szépen egyesélet összerakod, megnézed a képet, akkor megkeresed a többi között. Te figyelj, mindjárt megkapod tőlem a Roxfortot. Tehát, hogy rak ki. Azt szívesen kiraknám egyébként. Azt hittem, hogy ki van rakva, és szétszedem, és kirakhatod. Nem, figyelj. Egyesével szétszed, az is jó, egyesével szétszeded. Na, az tehát viszed a vívózsákot, viszed a ruháidat, és akkor viszed egy nagy pakba az összerakható Lego Roxfortot, és viszed a vívózsákot, és abban viszed a Roxfortot így beleöntve. Igen. És akkor még nagyobb buli megkeresni. És akkor már két asztok között majd az elmére rakosgathatod. Várj, kipottyant egy darab a Roxfortból. Reptéren kinevegyék a darabokat. Vicces lesz. Úgyhogy igen, én legozni szerettem. Tehát, hogy én is voltam, amikor azzal kapcsolódtam ki. És ilyen haverokkal összejárás, moziba járás, színház, ilyenek, vagy ezekre sincs nagyon időd, megy. Vagy versenyen, vagy edzel. Ez teljesen változó van, amikor jön egy film, úristen, ezt most meg kell nézni, és akkor megyünk. Színház azért az elég el van kopva így az életemből, tehát nem
kertelek, nem sokat jártam mostanában színházba, bár ugye az olimpia után pont voltam egyszer. Mondom, Nelly elvisz téged. Hát arra, ja, oda is, az a Rómeus Júlia volt, igen. Rómeus Júlia volt, igen. Ha most nem, ha el nem is, de én ajánlottam most nekik színdarabot, amire, hát jó, hát most az adást, amikor felvesztük, hogy holnap mentek, de... Igen, úgyhogy most úgy bejött azért egy kis színház is. Meg hát igazából leginkább úgy, amit haverokkal szoktam csinálni, az vagy az, hogy elmegyünk kosarazni, akkor az úgy jön, és akkor megpróbálok minél több embert összeszedni, mert amúgy futni nem szeretek, de a labda után már inkább. Ezzel én is mint a kutya. Ezzel hát, tényleg egyébként, de most ezzel nincs mit szépíteni, tehát nekiállnék futni de magamtól. Az úszok ámblok nem szeretnek futni, nem? Nem, most... tényleg, tehát nagyon ritka az, aki szeret, én meg aztán tényleg nem, és hogy magamtól neki kéne állni, akkor hogy van az, hogy egyszer eljutok 3 kilométerig, és akkor megfordulok, azt hazasétálok, hogy akkor ebbe ennyi volt. A szigetnek a feléje. Akkor ebbe ennyi volt, de tényleg. És akkor utána soha többet, akkor következő 5 évben nem állok neki futni. Meg van a kosárlabda, ahol 2 órát elrohangászok föl alá, jól is érzem magam, meg el is fáradok, úgyhogy... Teljesen egyet tudok érteni ezzel is azonosulni. Én a focival ugyanígy vagyok, csak ugye a foci valamennyire veszélyes, vagy a kosár is azért ott... Hát a kosárban is meg lenne, de tényleg egyéb, tényleg a foci vagy kosár az így kosár megadja a dolgot. Kosár az egy olyan jó sporták. Igen. Nézitek? Ja, gondolkodok rajta, hogyha... Nézitek az NBA-t, vagy kosarat szoktál nézni? Hát inkább követni szoktam az eredményeket. Aha. Most volt szerintem a rájátszás első meccse, ha jól tudom. Igen. Talán Boston megnyerte. Golden State-et megverte. Ha nem tudnád, mert nyilván tudod, mert utána nézel, és mint sportszerető ember, és aki szereti a kosárlabdát, az előbb ugye megemlítetted, nyilván utána néztél. Kicsit a múltban élek, tudod ebben. Tehát nekem Michael Jordan. Michael Jordan. És 2020-ban, tehát 2020 legnagyobb pillanata volt nekem a The Last Dance. Tehát, hogy azért volt értelme annak az évnek. Tehát, mondjuk tény, az jó volt. Azt én is szerettem nagyon. Nem, tehát hogyha úgy van, akkor nekem nincs tévém. Azóta is egyszer, hogyha lesz egy sorozatom, akkor is majd így hátra akarok dőlni, szivarral a kezembe, és azt gondolom, hogy... Igen. Ez történt, és... És jó volt. Nem kérnék bocsánatot érte. Hát jó, ebben a témában nem menjünk bele, hogy mit lehet megengedni egy ekkora tehetségnek, meg bajnoknak, egy ilyen ikonnak, és mit nem, mert még a végén olyan komment cunami jön, hogy ami a... Az nem baj az. Lehet. Mert egyébként mi fér bele szerinted egy ilyen sportonak, vagy ennek szerinted mi fér bele? Az oké, hogy most a Jordan extra nyomta, meg a Rodman, tehát az, hogy eltűnök 3 napra. Nem, én erre mindig azt szoktam. Hogy szók az egyszerűen, majd jövök vissza majd. Jövök valamikor. Ha haszolok, majd most elmegyek egy 3 napra kaszinózni, és visszatérek. Az egyébként jó, igen, de igen. Egyébként jól játszik, tehát hogy közben meg a meccs csak nem látszik, de vannak azért... Vannak az ilyen kategóriák, mint a Rodman, aki elmebeteg. Most ez a szó legjobb értelmében. És amikor elmegy 3 napra, azt se tudják, hol van, hogy éle még egyáltalán, akkor mindenki meg akar gyilkolni, és ha visszajön, és akkor ott van, és na végre, és akkor tudod, így fortyognak, csak valahogy, mivel ott van a cél, amit el kell érni, ami az ő egy elengedhetetlen láncszem, ezért jó, elviseljük, és még röhögünk is utólag rajta. Nem tudom, én mindig azt szoktam mondani, hogy az egoizmusban is van ez a szerethető egoizmus, és van, ami már így kiveri a biztosítékot kategória. És nem tudom, tehát, hogy a Jordannél oké, volt egy hihetetlen nagy egója, amit szoktunk mindig mondani, szerintem pár adással ezelőtt beszéltük, hogy tényleg ahhoz, hogy te bizonyos sportsikereket elérjél, hogy ahhoz egy olyan egóval kell rendelkezned. És ugye, tehát a Jordan elvitathatatlan tehetség volt. Egy zseniális ember, de ő 110%-ot nyújtott mindig. Tehát ő minden egyes alkalommal belehalt az edzésbe is. Tehát ott halt meg a pályán. Tehát ott is. És ami itt a vészes egy picit, hogy ugye ő neki volt ehhez egy istenata zsenialitása is, és ugye ő egy nagyon-nagyon jó vezéregyéniség is volt a csapatnak, tehát ő húzta magával az embereket, és mindenkitől ugyanazt követelte meg, amit saját magától is. Csak ugye ez nem mindenkinél működik. És nagyon jó, mert azt hiszem akkor olvastam egy elemzéstelen a Takács Marc írta a hosszabbításon, hogy ugye Benedek Tibit meg a Kásás Tamást hozta, meg főleg inkább a Tibort állította párhuzamba a Jordannál.
És ugye Tibinek is ez az elhíresült mondatot 97-ben, amikor a Kemény az első edzést megtartotta nekik friss szövetségi kapitányként, hogy Tibi ne legyél gólkirály, de nyerjél valami olimpiát. És akkor a Benedek Tibor, aki addig volt a non plusz ultra a magyar vízilabdázásba, érted úgy, hogy se Barcelonába, se Atlantába nem nyertek érmet, de hát ő volt a Turbo-Rudi reklámba. És én is tudtam, hogy ki ez a Benedek Tibor, pedig addig még azt se tudtam, mi az, hogy vízilabda kisgyerekként. És hogy ő is így, oké, nem lettem gólkirály, de nyert 3 olimpiát. És ő is egy ilyen fajta vezéregyéniség volt, és ő is őrül, és mindig azt mondja, hogy belehalt minden egyes edzésbe. Tehát, hogyha vezéregyéniség volt, akkor bármiben. Nem. Hát most ezt így lerövidítve az elmúlt 5 percet. Ez lesz az a rész, amit kivágunk, hogy szerintem ugorjunk, mert ebből már sehogy nem fogok. Nem, csak érdekel, tényleg érdekel. Nem. Tehát, mert én azt gondolom, hogy ha azért, ha megszakadunk az edzést, mint amit mondasz, az nyilván szerintem kell kiengedni is. Tehát nem lehet azt, vagy legalábbis én, aztán lehet, hogy nyilván van, aki más gondolja, de én azt érzem magam, hogy van egy 8-7-es felkészülés, vagy 5-7-es felkészülés, akkor nem bírom megint lemenni a terembe, megint fölvenni a cuccot, a sisakot, és akkor ütjük, verjük egymást, minden nap ugyanazt csináljuk. Azt egy idő után én besokallok tőle, tehát kell valami teljesen más csinálnom ahhoz, hogy abból a, hát csúnyán, de abból az unalmas hétköznapokból abból kiráncsanak. Tehát, hogy én ezt totálisan megértem. Nekem, hát most... nekem például kell az. De nem, hát van, akinek például nem kell. Tehát van, aki például végigcsinálja az elsőt az utolsó hétig, anélkül, hogy bármi más csinálna, mert hogy neki meg azt tartja ott. Tehát, hogy egyébként... Szerintem kölcsönadom neked a Csurka Gergő könyveket, amiket írta. Várom. Vízilabda válogatottról, amiket a... És nagyon... Én olvastam, igen. Például a filmet, azt nagyon várom, nagyon kíváncsi leszek. Hát ezt én is majd. Remélem, ott leszek a díszvetítésen. Ez egy jelzés volt. Ez egy jelzés akart. Nem tudom, hogy kinél. Semmi konkrét nem akart lenni, de azért nem tudom, hogy kinél kell majd így kopogtatni. Meg a jegyeket, az jó lenne, ha postáznál. Az e-mail címedet még mondd be, meg a telefonszámot, hol küldheti. Elég. Valakivel összekespanolnom a polacsapan, hol nagyon. Mindegy. Szóval azért ők náluk is persze, hogy mondom, hogy a Tibor minden egyes alkalommal belehalt az edzésbe, de ugye a Kemény egy iszonyat jó pedagógus is volt, meg pszichológus is valamilyen szinten, tehát hogy azért egy csomó legenda szól az egymás elleni focizásokról, meg kosárlabdázásokról, meg minden annál a csapatnál is, tehát hogy persze mindig kell ez a kiengedés, mert hogy csak utána tudsz feszülni, tehát el kell lazulni. Yeah. Tehát én értem, amit te mondasz, ez amiről mi nagyon sokat szoktunk beszélgetni, hogy ugye az a munka, amit az Áron csinál, meg az, amit te csinálsz, egyszerűen nem lehet titeket összehasonlítani, mert teljesen más karakterek vagytok, embertípusok, az biztos. Fizikai felépítésetek is totálisan más. Tehát én erre szoktam azt mondani, kicsit a Benedek Tibor Kásás Tamás párhuzamot, hogy a Tiborra mindig mondták, hogy neki a gényeiben nem volt benne a vízilabda, ő megtanulta az egészet, a Kásás meg úgy született, hogy gyakorlatilag labdával a kezébe, és több mindegy, hogy az kosárlabda, foci, tenisz vagy vízilabda, mindegyikbe zseniális, és a világ legjobbja lehetett volna. Most hát a pólónál maradt. Milyen kár, hogy egyszerűen nem tudott 4 sportágat is vinni a világ szinten. Hát én nekem mindig azok, Néba György mondta ezt nekünk, még amikor ő volt a szövetségkapitányunk, hogy ha nem vívott volna, akkor teniszben már réges-rég olimpiai bajnok lett volna. Tehát már réges-régen. És jó, hogy itt vívásban is az lett a végén, de hogy teniszben már réges-rég az lett volna. És ez szerintem nagyon jó mondás egyébként. Hát figyelj, Andis, te is teniszezel. Focit nem ajánlom, mert nagyon gyorsan. Abból már kiöregedtél, hogy olimpiára menjél. Igen, nem az a baj, mert focizni, csak ott egyet odarúgnak, ott maradok inkább. Az egy bajom meg van. Meg már U23, de... Hát tudom, de most mindegy, a VB-t nyerhetnék. Hát egy-két azért. Idősebb azért pont befér még egy-két a kategóriába. Igen, egy-két egy-két idősebb, igen, de hogy már VB-t nyerhetnék. Tehát ugye tudod, hogy ez egy csapatsportág, és még 10 ember kell melléd. Ezt összerántok Andris is gyorsan. Andris cseszeszedi a haverokat. Itt van most a Kristóf is elmondta, hogy ő is jól focizik, Áron is jól azt focizik. Azt nem mondtam, hogy jól focizik, ja. csak szeretek. Én a Szalai Ádámot szeretném abban a csapatban. Ő beleférne. Szalai. Ő beleférne. Ő lehetne a kapitány, jól beszél. Nagy jól Szalai Ádám fan vagy? Jaj, figyelj, én gyúrok a mezéretet. Mondtam, hogy a mai második felhívás következik. Szalai Ádám, légy szíves, szeretném, hogy egyik mezetet megkapni. Hogy az MLS nézi, ezt véletlenül megnézi, Szalai Ádám, mert ezt legyenek kedvesek félrerakni, aláírva természetesen. Persze. Nekem a legnagyobb kedvencem, tehát én imádom, hogy megmondja a tutit, hogy ami a szívén, az a száján. Én ezt baromira bírom benne. Nekem is szimpi. Szerintem így is kell.
De igen. Amúgy igen. Ezzel egyetértek. Na, ez az első pozitív, amit mondasz róla. Szali Ádámról? Hát eddig mindig mert, a fejemet szeded hát le. Hát azért, mert egyébként már azért nem a legfiatalabbak közé tartozik, és nyilván azt gondolom, hogy egyébként lehetne már odarakni akár gólerősebb csatárt, hogy most így szépen fogalmazzak. Tehát, hogy de az biztos, hogy ő mint rangidő, és azt hiszem most már csapatban egy olyan fizikuma van, meg egy olyan mentalitása, amit át tud adni viszont. Csak hát nem tudom, hogy ez tök jó, csak akkor nem tudom, legyen csapatmenedzser, vagy nem tudom, hogy nevezik ezt. Fie, szerintem majd így adáson kívül így hazafelé így, hogy beszélgetünk egy kicsit erről a csapat sportpszichológiáról, jó? Jó. Rendben. Jó. Na játszunk egy kicsit? Vagy még annyi kérdésünk lett volna a Kristófhoz. Még egyet, egyet föl fogok tenni. Jó, még okay. Egy kérdés. Itt a Dennis Rodmanre kitérő, hogy neki milyen stílusa volt, és egy ikon volt. Neked is azért szoktak ilyen jó stílusú, láttam én meg már, hogy milyen stílusú ruhákban vagy, és az, hogy honnan jönnek ezeket? Te rakod össze, vagy esetleg van valami stylist, aki dolgozol, aki segít ebben, vagy csak te kitaláltad néha ilyen extrán? Ma nem, ez de... teljesen magamtól jön, persze. Tök jó. Nagyon sokszor már, hogy neten görgetem mondjuk a Facebookot, vagy az Instagramot, aztán följön egy hirdetés, meglátok valamit, és akkor úristen, ez nekem kell, és akkor rányomok, jó, majd megrendelem valamit, és akkor elrakom, hogy hét múlva megint feldobom, és na jó, akkor most. Én erre a rózsaszín cipődre még mindig gyúrok. Figyelj, nem gond. Kinőtted? Egy... Meg a te lábad is megnőtt a korára. És megnő, igen. Vagy ki kell tömni, nem tudom, zoknival, vagy valamivel. Marisnák a tömkötsz az elejében, az jó. Vattával. Vattával, igen. Nekem nagypapám meg csinálta, hogy a focicipőm nagy volt, és kitömte vattával az elejét, és akkor úgy már jó volt, mert nem, nyilván nem fognak újat venni, meg nem tudom, meg úgy is belenő a lába. De nekünk a néppen cipőnkben volt ez. Rá, úgy is belenő a lába. Jó, mondom, ennyivel jó nagyobb. Ennyivel nagyobb. Nem baj, jó lesz az. És nem értették, hogy Andris miért esik mindig óra. Igen, gyakorlatilag egy bohó. Ezért lesz Mimos nem focista. Igen, azon volt egyébként. Igen. Igen. Zseniális karriert futatott volna, amíg nem jön az a frányas sérülés. Igen. Hát mit veszített a magyar válogatott? Hát, ha tudnák. Hát ez az. Na jó, hát nekünk van egy játékunk. Ez a merénylet ellened. Ebben 80 darab önismereti kérdés van, amiben most nem szedtem ki, amik eddig voltak. Úgyhogy, ha olyat húzol, akkor azt majd kivágjuk. Majd ugorjuk. Úgyhogy húzz el belőle kettőt, légy szíves. Jó, mert egyébként őtőle ugyanúgy meg lehetne kérdezni. Hát igen. Na mindegy, de igen. Hát persze, hogy meg lehetne, csak ez, tehát ti voltatok a második adásban. Jaj, ne az legyen, hanem más. Úgyhogy ne fogd rám. Nem, csak ez most így eszembe jutott. Értem. Hát én tudom, hogy gondolkodsz. Ja, néha. Nagyon kíváncsi lesz, igen, nagyon kíváncsi lesz, ki lesz az, aki a legfőső kettőt fogják leszedni. Nekem egy párom van. Na. Mindegy, melyikkel kezdjük? Mindegy. Amelyikkel szeretnéd, vagy amelyik könnyebb, vagy nem tudom, hogy van-e ilyen. Ez van fölül most így akkor. Szeretnéd, ha a gyerekeid rád hasonlítanának? Ha igen, miben? Ez egy jó kérdés. Vagy... Na, Kristóf. Szeretném részben. Hát nyilván azért ne csak rám hasonlítson, az nem biztos, hogy a legjobb lenne mindenkinek. Nagymamát sírba kergetnénk vele szerintem. De hasonlítson azért rám mindenképp. Tehát nem azt mondom, hogy mindenben, de mondjuk a céljaira azért küzdjön meg, hasonló módon, hogy kicsit azért a személyiségében legyen az, meg tényleg legyen ilyen vagány kicsit. De nyilván azért hasonlítson az anyára is, majd remélhetőleg csupa jót fog örökölni tőle, bár a legtöbb jót azt majd nyilván tőlem fogja, mert hát ki mástól. Meg hát tőle csak jót lehet. Igen, ilyen. Tehát hogy ez egy icipicit hímsovinista volt, de neked elnézem. De csak nekem. De csak neked, persze. Úgyhogy igen, én azért szeretném, hogyha a gyerekeim azok hasonlítanának rám, meg hát nyilván bízom benne, hogy majd azért, ha nem is feltétlen azon a szinten, mint én, de azért sportolni fognak. És hát azért tényleg nem kell majd úszni, de valamit azért találjanak, ami leköti őket. Vagy lehet, hogy addigra annyira jó lesz a magyar foci, hogy jó. Vagy ők fogják meghozni majd. Ez, na, látod? Bármilyen történet. Vagy férfi kosárlabdát. Lehet, nekik lesz a... De lehet, hogy lány lesz. Fociózis érzi. A férfiakról beszélünk, de is ha lány lesz, ugye?
női fotballt a csúcsra. Az mondjuk egyébként oda teszem jön föl, tehát egyébként a női foci jön föl, tehát most már most volt a, például nem, nincs tévéd, de én egyszer kapcsolgattam valamelyik nap, sőt nem is, a sportrádióban voltam benne, és ott ment a háttérben a női döntő, a NBA döntő, kérlek szépen Eto, Győri Eto játszott a Fradival. Nagyon izgalmas mérkőzés volt. Ha nekem lesznek gyerekeim, bízom benne, hogy lesznek, akkor én is azért szeretném, hogy valamilyen szinten hasonlítsanak rám. Ilyen szépek legyenek, mint én. Illetve majd, hogyha lesz feleségem, akkor olyan szépek, mint ő természetesen, mert ő nyilván szebb lesz, mint én. De szeretném majd, hogyha sportolna, de azt azért nem mondom, hogy vívni fog. Azt így azért nem merném kijelenteni, és hogy arra fogom erőltetni, hogy vívjon, de azt, hogy sportoljon és hogy mozogjon valamit, azt gondolom, hogy azt nagyon jó lenne átadni neki, bár azt se bánnám, hogy zongorista lesz. De egyébként az jó lenne, hogyha sportolna valamit. Ezt tudom. Hú. Miért pont zongorista? Ez az azért, mert ez egyébként az én álmom. Tehát egyébként szóval te én szeretnék zongorázni, megtanulni. Andrés lesz az a szülő, aki megvalósítatja a gyerekével a saját álmát. Hát igen. Úgyhogy ha valószínűleg nem leszek olimpiában, akkor muszáj lesz kardoznia, és vívni. Nem, egyébként azt igyekszem. Tehát attól egy picit félek, hogy nagyon nem szeretnék rossz szülő lenni, tehát hogy jó szülő legyek, és tényleg mindent megadjak neki, és egy olyan gyereket neveljek föl, akire azt mondanám, hogy büszke, vagy azt mondom majd, hogy büszke vagyok, úgyhogy erre ettől egy picit félek, hogy nehogy rossz irányba menjen ezt. Ettől megmondom, hogy ettől tartok egy kicsit. Nem azért, mert nem ismerem magamat, és nem gondolom, hogy így lenne, de van bennem egy félsz, hogy... Tartasz otthon egy kardot, azzal rendetlen fágni. Ez tény. Van bennünk egy közös nézők. Én nekem is az zongora az egy ilyen bekattanásom, kicsik van a módta, hogy én ezt nagyon szeretnék megtanulni. Egy közös gyerek, akkor meg is hozhatnál. Pont, és kicsit messziről indítom. Ez a közös gyerekre jutott eszedbe? Nem. Nem a kérdésről, hogy ugye valahogy pont nyáron ugye nekem akkor halt meg az olimpia alatt az apukám, és utána voltam így az ő ilyen nagyon-nagyon jó barátainál. És valahogy így beszélgetünk, és akkor ott mondta, hát majdnem olyan, mint a nagynéném, nagybátyám lenne, mert hát baromi sokat voltam velük gyerekkoromtól kezdve, meg majdnem mindig együtt nyaraltunk, mindegy. Tehát egy nagyon szoros kapcsolatom van nekem is, és akkor ott mondták pont, hogy valahogy én mind anyukámtól, meg apukámtól is a legjobbat örököltem. És valahogy ezen én akkor elkezdtem gondolkodni, és rá kellett jönnöm, hogy igen. Tehát, hogy jó sikerültem. Igen. Tehát, bár genetikailag sajna nem, mert ott azért ott lehetett volna más is. De mindig ilyenkor azt szoktam mondani, hogy az Ikrek című filmben, amikor tudod, hogy minden ajzé is se lehet hozzá, Danny DeVito-nak jutott. És én ezt mindig így érdeztem, hogy genetikailag öcsém sokkal jobb bizonyos szempontból. Tehát, hogy szerencsésebb így a súlyával, meg csontozat, meg mindennek kapcsolatban, mint én. De hogy így személyiségbe tényleg. És én is szeretném, hogyha bizonyos dolgokat a gyerekem tőlem örökölne, tehát most nem kezdem el magamat fényezni, mert ez hú. Mi meg nem tudom fényezni. Mi csak azért nem csinálj, mert hosszú lenne. Tudtam, hogy téged kell elhívni. Megdolgozik azért a kacsáért. Igen, abszolút. Igen. De nem, én is szeretném, hogyha tőlem örökölni például a talpra esettségét, a kitartását. Ugye nekem is van egy, ami áldás is álltok, ez a never give up mentalitás, hogy mindig szoktam mondani, hogy a Titanic kapitánya előbb hagyja el a süllyedőhajót, mint én. Meg ugyanígy, hogy egy picit így... hogy ne legyen felületes. Ugye, ami szerintem az egyik rákfenéje a mai korunknak, de hát ez van. Szóval mindegy, tehát én is szeretném, hogy pár dolgot tőlem örököljön, de minden mást az apjától. Ami bennem nincs meg, és bennem hátrány, az... És akkor csak ugye a jót kapja csak meg mindenkitől. Igen. És milyen tökéletes gyerek lesz. Akkor olyan lesz, mint te. Zongorázni is fog. Azért ezt följegyezni. És még zongorázni. Igen. Úristen, te ilyen szépet nem is tudom, hogy mondtál le nekem valaha. Majd kivágjuk. Egyszer el kell kezdeni. Majd kivágjuk. Na, vágjuk. Ezt fölírom a naptárba. De én is szeretném a sportolni. Viccesen mindig mondtam, hogy a fiam lesz az vízilabdázni fog, a lányom az meg balettáncos lesz. Amilyen mákon van, tuti biztos, hogy pont fordítva fogják csinálni, de hát azzal sincsen semmi baj.
de én is szeretném, hogy mozogjanak. Meg a karrívás szerintem egy tök jó sportág. Úgyhogy én nem bánom, ha vívó lesz, és nem vízilabdázó, vagy úszó. De mi a... Na, mi volt a második kérdés? Azt még én sem tudom. nem puskáztam előre. Mondd el a kettő legfontosabb mondatot magadról. Őha! Még milyen szerencsé, hogy az előzővel kezdtünk. Ajjaj. Hosszú lesz. Húha, itt kell majd így kivágni egy ilyen 15 perces részt, amikor nem történik semmi. Most gondolkod, hogy cirip-cirip, van egy olyan, nem? Igen. Na, ezt még egy pár szor jelent. Nem baj, végül is féltek, nem tudom mennyi az idő, de 20-30-kor kezdődik 8, a Fradi BL-meccse Belgrádban a Rekko ellen. De húzhatunk másikat is egy. Igen, nem. Ez jó amúgy szerintem. Tehát amilyen Mákumban biztos, hogy másodjára kihúzná ezt, amit mindenki kihúz, ez a melyik film vagy könyv szereplője lennél. Jézusom, azt se tudnám megmondani. Nem. Egyébként nem. De a legjobb, rávágtam, hogy Yoda. Ami gondolkodó, igen. De nem a legjobb. Némóból a cápák. De hagyjuk tovább a tó. Nem, de nagyon vicces volt, hogy az első adásban, hogy a Wanda volt itt meg a Szili, és kihúzták ezt a kártyát. Egy hónappal később, hanem másfél, Wanda jött ugye a mobkasztolni, és akkor össze volt keverve a kártya. És mi volt ez? Kihúzta ugyanazt. Ugyanazt kihúzta. Úgyhogy. Tedd a tetejére. Igen. Na. Két mondatot magamról. Hát az, nyilván az a baj, hogy ez annyira ilyen, nem tudom, snasz lesz, vagy egyértelmű, hogy céltudatos, meg hát egyrésztről akaratos is azért ezt így a kettőt együtt kezelném, mert szerintem ez így nem külön választható teljesen. Tehát hogyha kitalálok valamit, akkor azt úgy tényleg úgy akarom megcsinálni, hogy én találtam ki, annak úgy kell lennie, ha nem úgy van, akkor az már probléma, abból balhé van, vagy legalábbis az agyvizem az 200 fokos lesz, de ez valahogy így van jól, meg így van rendjén szerintem. Nem biztos, hogy ezt majd lehet, hogy az előző az összekapcsolva, lehet, hogy ezt nem bánom majd, hogyha a gyerekem nem teljesen ezt szörökli, hogy valami nem úgy történik, ahogy ő akarja, akkor egyből fölmegy a pumpa. De hát meglátjuk, lehet, hogy majd ezt örökli, és akkor majd ez is egy jó tulajdonsága lesz a gyereknek. Nem tudom, mi a másik. Azon most így gondolkodnom kell, de addig szívesen meghallgatom, hogy ti mit gondoltak rólam mindkét mondat. Húha. Én magamról, én ezt már mondtam az előző adásban, és hogy én ugye őszintének gondolom magamat. Most akinek nincs hibája. Akinek nincs semmi hibája, ugye. És rossz tulajdonsága sem. Tehát, hogy... És csak a legjobbakat örököltem. De legjobbak. Nem ezt mondtam, azt mondtam, hogy én nem tudok mondani, de várom szeretettel, amit a többiek mondanak, de nekem nem jutott eszembe rossz tulajdonság. Én már írom a listát. De őszintén... Mindig vannak újabb és újabb listák. Most már tudod, hogy kinyitsz egy ilyen áni, és oda, és így tudod... Kínáig ér a lista már. Majd így legörög, mint amikor a... Nem tudom én, a rajzfilmekben, hogy így lekörgetik a listát, és akkor így gurul még így a falu végén. De nem, én alapvetően őszintén gondolom magam, és most ez jó vagy nem jó, ez mindenki nyilván attól függ, milyen szituáció van. Attól függetlenül, hogy én is szerintem akaratos is vagyok egyben, tehát hogy az is, hogy jó vagy rossz tulajdonság, ezt nem tudom, de addig csinálom a dolgot, amíg az úgy nem jó lesz. Vagy, tehát hogy most belegondolok, egy játékot nem tudok úgy játszani például, hogy ne én nyerjek, tehát ilyen nyerni akarás, küzdés van bennem. Ezt mondjuk átérzem, ez ugyanez. Egy activity, egy nem tudom, meg akkor próbálok néha még így csalni is egy kicsit, hogyha tudok, vagy, és attól, csak hogy én nyerjek, tehát bármi van, csak én nyerjek. 15 lap kerül majd ki a feneke alól a végén. A pókert úgy játszom, igen, hogy ide-oda-oda, és egyszer csak mindig ezért ászpár van a kezemben. Hát jó, nálam is, meg nálam is. Nézd, megint négyes van a kezemben. Nálam is, meg nálad is. Uff, várjál, akkor zavarom ki. Andris, ez Holden póker. Nem baj. Nekem az öcsém ilyen, tehát sose felejtem, hogy kicsi volt, 10 éves, és karácsonyra kapott a Rizikót. Na, az mondjuk azért tönkre tud tenni barátságokat, igen, meg egy egész család. Ez komoly játék. Ez olyan, hogy a Rizikót, ez egy fél nap, amíg végigjátsz az ember. Igen. És akkor jó, üljünk, lecsináljuk. Amikor még nem volt, hogy ne veszett volna össze valaki valakivel. Hát, az igen, tehát mi akkor egyszer játszottunk vele. Tehát, hogy így kibontottuk, apával hárman leültünk, és
Tehát apa még segített is az öcsémnek, mondom, hogy egy kicsi vagy, nem 10 éves. És hát mindig a kicsinek segítő, meg a Lacika, és akkor úgy utáltam mindig, na mindegy. És érted, tehát már 28 csatát vesztettem, de tényleg, tehát már én álltam vesztésre, már nem tudom. És akkor is mégis az összes katonálat leszette, amikor egy állt szegés, és 20-an támadtak. Mint az avarok körülbelül. 20-an támadtak, ilyen egy katonálat, hát nem baj, akkor is gyerünk. Körülbelül, ágyúval, igen, de tényleg, meg tehát már ott tartottam, hogy érted, nem tudom. Ezért tényleg kihalom, mint az avarok, még nem is emlékeznek, majd nem is. Egyetlen egy csatát nyertem, de mondom, tesó, mi már félvilág volt, és egyszer nyertem valamit, és elkezdett hisztériázni, hogy nem, kocka, nem. Igen, hogy csaltam, és az ágy alatt végezte. És így fölborította az egészet, ezt és akkor apukám mondta, hogy na, akkor itt ért véget a játék. És többször nem is nyitottuk. Ez veszélyes, mondjuk lehet azért nem nyitottátok ki, mert utána még egyszer nem találtatok volna meg azt az összes katonát. De hogy játszani jó volt neki. Az elén itt számolgattátok volna, hogy menjen, és hogy itt hiányzik 5, ebből 3. Mindegy. Maradékban nehéz játszani, igen. Én is szeretek nyerni amúgy, meg de én a játék örömét így néha kicsit jobban szeretem, mint az, hogy most... Jó. A barátnőmnek a pasi mesélhetne erről, tehát volt valamilyen, ők nagy társasosok, és baráti körbe ültünk, de ott is már hajnali kettő, mert hullafáradtak voltunk, 3 órája játszunk, és ilyen nem tudom, milyen mars élettelepítéses tököm tudja volt. És tudod, így jött az utolsó kör, és ő már nézte a barátnőm pasi, hogy na, akkor most ez, hogy hogy fog nyerni. És most, én nekem... És akkor jött egy marsvihar, és végül... Nem, de nekem meg pont úgy volt, érted, hogy... tehát én meg pont úgy, hogy na, nem is nyerek, de be tudom fejezni a játékot. És a hajnéket, ő hullafáradt, mert mentem volna haza én is. És akkor tudod, én megcsináltam azt, amivel telepítettük a marson az életet, és így véget ért a játék, tehát ő meg már pont nem jutott sorra, hogy megnyer, és mindenkit leigázzon, és nem tudom. Hallott olyan szinten, így haragudott rá, mert olyan, hogy soha többet nem játszik velem. Tehát soha többet. És azóta is át ez tudom a... tudom érezni. Őha. Na, mi a másik fontos mondat magadról? Nem szeretek veszíteni. Jó. Azt egyáltalán nem, és nem is érted, tanulom már, vagy, hogy elviselni, de nem nagyon bírom. Ez tény. Ezt be kell vallanom, de nehezen bírom. Nem szeretek kicsapni és veszíteni. Az a baj, hogy ez most már megint egy olyan magas labda, tehát hogyha lecsapom, akkor tényleg ti visztek haza. Pedig nagyon sok mindent kell megbeszélnetek hazafelé, itt már elhangzott. Legalább 10 olyan mondat, amit mondtad, hogy ezt majd megbeszéljük hazafelé, szóval... Nem szeretném, hogyha ezek a témák benned maradnának, úgyhogy inkább az Andrissal megyek. Mert te hallgatod utána. Nem, viccet félretéve. De az egyik legfontosabb mondat rólam az, hogy, hogy én egy nagyon hűséges típus vagyok, de úgy minden, ezt szerintem a múltkor is mondtam, de úgy mindenben. Tehát baráthoz, pasihoz, munkahelyhez, iskolához, bármihez, tehát hogyha én valakiket megszeretek, akkor az tüzön vízen át, mint egy anya oroszlán, és küzdök, és akkor ott akkor tényleg hajnal kettőkor felhívhat, hogy figyelj, megöltem valaki, segítsen már elásni a hulláját, és akkor felkelek, és megyek, és... Mert hogy ugye nincs lenémítva a telefon. Amit most elküldöm, amit nekem is lehet érni. Őt még el lehet érni. Ha bármi lesz, éjszaka nyugodtan bármi van, ne engem hívjatok, ne Nellit keressétek. Igen, nem, de hogy én tényleg ilyen, hogy akiket szeretek, akkor... Nem, tehát akiket szeretek, azok mellett én kitartok. Tehát akik rászolgáltak így az én bizalmamra, akkor tűzön vízen át, és vagyok ennyire lojális. Nem, tehát talán ez az egyik legfontosabb, a másik, meg... Cirip. Nem csak gondolkodtam, hogy melyiket mondjam, hogy... És innentől legközelebb itt egy fal lesz, hogy ne tudjanak elkontálkodni. Nem, mi azt szeretnénk, hogy valaki nyomkodná ezt helyettem. Csak az Andris nem tudom rávenni, hogy ide üljön. Egy lesz majd a következő. Engem frusztrál. Nem az, hogy én nagyon sokszor szoktam azt megkapni, hogy sose hiszik rá el rólam, hogy amúgy én egy tök jó kedélyű ember vagyok. És én nagyon-nagyon szeretek nevetni, csak...
ez az én úgymond egy ilyen picit egy ilyen falam, hogy nekem kell az, hogy... Andris nem mond elég vicceseket, jó? Hát ezt értjük. Hát, vagy szar a humorom. Pedig ezt még nem sokan mondták. Nőj fel a feladathoz. Nem, tehát ugye, tehát csak hogy nekem igen, kell az a egy olyan, az a környezet, amiben én biztonságban érzem magam, szeretve érzem magamat. Mondom, ez most egy iskola, munkahely, baráti társaság, tényleg mindegy. Akkor én ott nagyon feloldódom, és akkor igen, nekem van egy ilyen kicsit egy nagyon humorosabb, nagyon lökött, nagyon-nagyon hülye oldalam, de tényleg, tehát így a közeli barátaim mesélhetnének arról, hogy néha olyan baromságokat tudok mondani, hogy így sírnak a röhögéstől. Úgyhogy talán nekem ez azért kettő. Így. Na, mi volt a második? És körbeértünk. Nem, mert neked még nem maradt nem a második. Menekülök meg, nem menekülök meg, nem. Ezt nem is gondoltam, hogy jó a memóriám, tehát... Ez már a harmadik, de hogy nekem is hármat kelljen mondani, azért ez nem verseny. Hát így most így, ahogy mondtátok, nekem az jutott eszembe, hogy talán azt mondanám még így második mondatnak magamra, hogy félreismerhető. Tehát, hogy nagyon sokszor megkaptam már így emberektől, hogy addig, amíg nem ismertek meg igazán, teljesen más gondoltak rólam, hogy milyen vagyok. Úgyhogy nem tudom, lehet, hogy egy kicsit nem az jön le elsőre rólam, mint ami a valóság. Már most kiderül, visszanézik a műsort majd, és akkor ő igazából Rasoszki Kristóf. Most én gondolkodom, hogy nekem mi volt az első benyomásom, amikor találkoztunk. Arra emlékszem, hogy így forgattunk veled, és baromira zavarba hoztak ott a kollégáim, nem tudom, valami hülyeséggel is, ilyen vörös fejjel minden remegett a kezembe. Kristóf meg ilyen halálnyugodtan ült, és szerintem te is röhögtél rajtam, vagy még te is beszóltál valamit, de ilyen aranyosan. És így ültem, mondom, kész meg sem is ültem, hogy nyíljon meg a föld, és süllyedjek el, tehát körülbelül ez. De hogy így, nem emlékszem, hogy nekem egy kicsit más lenne, mint ami. Jó, hát ez te vagy valószínűleg. Nem mindenki adja ki azért igen. Magát. Hát igen. Azért. Viszont, mivel túlélted ezt a parellipotást, igen. Erre odaadod? Egy régi deal kettőnk között. Ja, azt hiszem, az olimpia... az BB után lesz. Előre megelőlegezem neki. Igen, hogy ugye az olimpia után megkaptad a pártját. És akkor ugye akkor nem szólt, hogy én miért nem kaptam meg. Hát mondom, jó, majd a legközelebb megyek Bécsbe, akkor majd beszerzem a párját. Hát annyira nem tudtam végig utaztatni, mint ahogy beszéltük. És Kínába is próbáltam neked... Ez kemény is lett volna. Igen. Tehát amikor kín voltam Kínába a téli olimpián, én próbáltam neked gumikacsát szerezni, de nem volt Kínában gumikacsa. Úgyhogy végül... azt is. Azt is, igen. Úgyhogy abban volt a pumpaó. De mindegy. Úgyhogy elhoztam, voltam Bécsbe, úgyhogy elhoztam neked, úgyhogy megelőlegezem, úgyhogy ha már nem leszek ott 29-én, de reméljük, hogy... Alig volt észre lehető, hogy jó, nyom meg a tapsgombot. Nyom meg a tapsgombot. De engem igen. Ki tudnak vágni, tehát így elég, hogy csak téged vettek. Az egész műsorban ki lehetne vágni. Nem, engem. Ja, engem. Köszönöm. Na jó. Úgyhogy remélem, sok sikert a VB-m. Köszönöm. És köszönjük, hogy eljöttél. Köszönjük szépen, hogy eljöttél, és itt voltál velünk. Köszönöm a meghívást. Nagyon szívesen visszavárunk. Visszavárunk a következő évadban, mert egyébként közelítünk az évad végéhez. Igen, igen. Ez volt az utolsó előtti adás. A minden igaz utolsó előtti volt, és lesz még egy, úgyhogy várunk szeretettel, hogy nézzétek meg azt is majd, és majd találkozunk legközelebb, és kövessetek Instagramon, előbb ezt nézzétek, kövessetek Instagramon, és iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. Sziasztok! Sziasztok!